Segítsek? Nem kell. Engedd meg vissza, adúszom. Fogjad a botot. Egy katica van a vízben. Húzzam ki? Bírod? Igen. De ne a végét fogjad, baba, eme végét. Ott. Mert el fog törni. Fogd meg a bot végét, eme végét, babám. Aztán ez jó nagy hal. Jaj, nem tudom. Védnek való. Jó, engedd vissza egy kicsit, majd mindjárt segítek. Nem olyan erősen, szépen finoman. Na, ide bírod fogni? Figyeld, ez ekkora haját. Azt a betyárját. Ez tényleg jó nagy. Jó kifárasztottad. Ezt meg lehetne enni halászlének. Na, meg is lehetni. De apa nem akarja megpucolni. Sajnálja. Miért? Hát mert legközelebb is ki akarja fogni a tóból. Miért szólnálod a halakat? Hát? Nem szép jó. Mi? Baba, nem szép. Ráközelítünk. Petra, álljál oda, hogy mit fogtál. Nem? Nem akarod megfogni? Nem. Ezt én vezettem. Oké.